A tikkasztó hőséget sokan a strandokon igyekeznek átvészelni. Dobro podnosim zato što dolazim sa drugarima. Pa par puta nedeljno dolazim ovde, a ako ne dolazimo onda idemo na druženje ili tako. Ali generalno volimo da dolazimo i dolazimo dosta puta. Ili dolazim na bazene ili sam kod kuće u hladu i ne izlazim nigde tokom dok su vrućine. A hőség és a szárazság miatt narancssárga riasztást adott ki a Köztársasági Hidrometeorológiai Intézet, Szerbia keleti részén pedig piros riasztás van érvényben. Pénteken már Vajdaságra is kiterjesztik, főként Bácskára és Szerémségre. Szombaton pedig az egész országra piros, vagyis a legmagasabb szintű riasztást adnak ki. Ekkor ugyanis a várható maximális hőmérséklet elérheti akár a 43-44 fokot is. Laszkaládim a szobok, de boravimi. Podnosim, uključim malo ventilator, ručak spremim pre zore, da ne zagreva se kuhinja i tako. Pijem hladne napitke, voće, rashlađene. Aki pedig teheti, klímát is használ, azonban figyelni kell a berendezés helyes használatára. A szakemberek azt mondják, a kinti és a benti hőmérséklet közötti különbség nem kellene, hogy nagyobb legyen 7 foknál, és egyéb részletekre is ügyelni kell. Mivel a klíma párát vonál a helységből, ezért a levegő sokkal szárazabb, igen, jó volna párásítani, ha más nem egy edénybe egy kis vizet tenni és a helységbe tartani. Szombaton akár 43-44 fokot is mérhetünk, és utána sem lesz hideg. Vasárnap az előrejelzések szerint 35 fokos maximumokat mérhetünk majd. A rákövetkező hét vége felé azonban megérkezhet a felfrissülés egy bizonyos mennyiségű csapadékkal. Európa egyébként több országában is a hőség és a szárazság miatt szükségintézkedéseket vezettek be. Olaszországban például korlátozzák a vízhasználatot, Spanyolországban pedig mintegy 500 ember életét követelte már a hőség. Az orvosok felhívják a figyelmet, hogy figyeljünk egészségünkre, igyunk sok folyadékot és az ásványi anyagok bevitelőről se feledkezzünk meg. Aki pedig teheti, délelőtt 11 és délután 18 óra között ne tartózkodjon a napon.